Sziasztok! Eszti vagyok. Sokat utazom egyedül, főleg klassz helyekre, például legutóbb a Kanári-szigetekhez tartozó Gran Canariára. Ebben a videóban bemutatom a legjobb dolgokat, amiket szerintem a szigeten csinálni lehet, illetve a legszebb helyeket, ahová akár autó nélkül is könnyedén eljuthat az ember. A sziget fővárosa Las Palmas, amely elsőre egyáltalán nem nyűgözött le, de hamar beleszerettem a gyönyörű tengerpartjába és barátságos hangulatába. Egy tengerparti szörfhostelben szálltam meg, így mezitláb is simán le tudtam gyalogolni a partra, ha kedvem támadt egy sétánhoz vagy egy csappanáshoz. A Las Canteras part rengeteg szörfös csábít a kezdőktől a haladókig, ráadásul egy szörffesztiválba is sikerült beleboslanom. Én is vettem egy-két szörfleckét, a suli linkjét megtaláljátok a videó alatt. Néhány buddy szörfös is indult a versenyen, akik deszka nélkül szörföznek. A fesztivál egész hétvégén áttartott, és nagyon jó hangulatban telt. Ezen a szigeten könnyű fitnek maradni. A szörfözés mellett természetesen számtalan más, tengerparton űzhető sport hívja mozgásra az embereket. Néhányszor végig is futottam a körülbelül 3 km hosszú parton, amit utána jó sokáig éreztem a vádlimban. Formás vádlikért és egészséges lábboltozatért melegen ajánlom a mezitláb homokon futást. Az utolsó napomon pedig a reggeli futásom közben még egy rövid úszást is beiktattam, ami kifejezetten meditatív jellegű volt a kevés embernek, a sima, bársonyos víznek és a kora reggeli napsugaraknak köszönhetően. A víz egyébként állandóan kellemes volt, se túl meleg, se túl hideg. Ezen kívül még egy szuper ruttánc stúdiót is találtam a városban. Szerencsére volt mivel pótolni az elégetett kalóriákat, ha rengeteg finom sütit ettem, illetve a szállásomtól 1 percre isteni acait lehetett kapni. A szigetet busszal is viszonylag könnyű bejárni. Az első látogatásom Arucas városába vezetett, amely 12 kilométerre fekszik Las Palmastól, 600 méterrel a tengerszint felett. Legnagyobb látványossága a neogotikus stílusú San Juan Bautista templom, amelyet 1909-ben a környék kőfaragó mesterei teljes mértékben arucasi kőből faragtak. Ezt követően tovább folytattam utamat a Terror nevű bájos hegyi, jellegzetesen kanári kisvárosba. Itt vasárnaponként reggel 8-tól délután 2-ig népszerű piac csábítja a turistákat és helyieket egyaránt. Jellegzetes helyi finomságok és kézműves termékek közt válogathat a vevő, de nagy meglepetésemre még egy kürtös kalács standot is találtam. És igen, lottószelvényt is egyszerűen az utcán lehet vásárolni. Mivel aznap rekordmeleg, körülbelül 35 fok volt a szigeten, tettem egy rövid kirándulást a környező kis kanyonba. Egy másik, nagyon kedvelt hegyi kisváros Firkás. A fővárostól 25 kilométerre, 465 méterrel a tengerszint felett fekszik, és ásványvízforrásáról híres. A csapvíz egyébként borzalmas ízű, ezért sokan isznak palackozott ásványvizet. A város központjában egy lépcsős szökőkút emlékeztet erre a fontos lelőhelyre. A lépcsősor egyik oldalán 22 mozaik látható, amelyek a sziget, valamint a települések címereit ábrázolják. Gran Canaria nem csak a szörfösök, de a kirándulók számára is igazi paradicsom.
2 éjszakát a sziget belsejében, a hegyekben töltöttem, ahová busszal és autóstoppal jutottam el. A buszok itt ugyanis elég ritkán közlekednek. Teheda gyönyörű fekvésű kisvárosába egy kedves nyugdíjas bácsi vitt el. Éppen egy hotel kilátó teraszához tartott, ahova gyakran ellátogat, hogy gyönyörködjön a naplementében. Én is így tettem. Szerencsére a bácsi meglepően jól tudott angolul, így sokat beszélgettünk a szigetről. A környék híres a mandulatermesztésről, ennek megfelelően rengeteg mandulás édességet lehet kapni a boltokban. Mindenképp próbáljátok ki a csokival bevont kisgolyókat és a mandulás nápolyit. Másnap hajnali 5-kor sötétben indultam útnak, hogy elcsípjem a napfelkeltét a Roque Nublo, magyarul felhős szikla elnevezésű, különleges természeti képződménnyel. Meg azért is, mert délutánra eső volt várható. A szikla körülbelül 80 méter magas, a teteje 1813 méter tengerszint feletti magasságban van. Oda tettem egy kirándulót is, hogy lássátok mekkora. Bár aznap meglehetősen felhős volt az idő, így is megérte a koránkelés. A szikla és az egész táj gyönyörű színekben ragyogott a kora reggeli fényekben. Ezen kívül alig lézengett ott rajtam kívül 1-2 ember. Ahogy sétáltam visszafelé, egyre több emberrel találkoztam. Ez a hely a sziget egyik legnépszerűbb kirándulóhelye, érdemes minél korábban érkezni, de állítólag nagyon szép és népszerű naplementekor is. A növényzet frissítő változatosságot nyújt, és érdekes kontrasztot alkot a homokos tengerpart után. A fákból pedig isteni tűlevelű fenyő illat árad. Nevéhez hűen a sziklát néha beborították a felhők. Ilyenkor érdemes egy kicsit várni, hát ha elvonulnak, és kisüt a nap a fejünk felett. A sziget 1949 méter magasan fekvő, második legmagasabb pontjához tartottam, a Pico de las Nieveshez, vagyis a havas csúcshoz, amelyet a neve alapján alkalmanként hó borít. A csúcsra érve ilyen csodás látvány fogadott. A hegyről lefelé menet útba ejtettem a Ventana del Nublo nevű ablakszerű sziklaképződményt, ahonnan a Roque Nublo tárul az ember szem elé. Egy rövid autóstoppal megérkeztem a második hegyi szállásomra, ahol jól kinyújtóztattam az izmaim. Másnap buszra szálltam a San Bartolomé de Tirajana nevű településen, és körülnéztem Agüimes kisvárosban. A nagyon hangulatos, jellegzetes épületekkel tarkított óvárosban számtalan érdekes bronzszobrot emeltek. Például a zenéről a templom mellett, a szerelmesekről egy kis sikátorban, a karnevál ünnepléséről, illetve egy régen közkedvelt, édességeket osztogató hölgyről, valamint az egykor a templom előtti téren összegyűlő, irodalmat tanuló fiatalokról. Nagy kedvenc ezen kívül a teve, de megtalálható valahol egy szamár is. Az utolsó állomás Maspalomas hotelekkel telezsúfolt városa volt, amely a sziget déli részén fekszik. Na nem a város, hanem az itt található homokdűnék vonzottak ide. A dűnék a Kanári-szigetek kormánya által különleges természetvédelmi területként védett 400 hektáros rezervátumon helyezkednek el, és nagyon népszerű fotóhelyszínt biztosítanak naplementekor. A városi fejlődés és az emberi beavatkozás hatására azonban becslések szerint évi 45 000 köbméter homok erodálódik és végzi a tengerfenéken. A dűnék megőrzése érdekében a kormány jelzett ösvényeket alakított ki a dűnék közt, azonban sokan másznak a dűnékre az ösvényeken kívül is. Reméljük, a dűnéknek sikerül regenerálódni, és még sokáig gyönyörködhetünk bennük. Ha érdekel az utazás, és főleg a szigetek, akkor nézzétek meg az Afrikához tartozó zöldfoki szigetekről készített videómat is. Írjátok meg kommentben, mi tetszett és mi nem. Szép napot mindenkinek, sziasztok!